Szűnni nem akaró és végtelen lelkesedéssel köszöntök mindenkit Barcelonából. Ugyanis zajlik a Mobile World Congress, és annak egyik eseménye volt, hogy a Motorola bemutatott pár új cuccot. Azért nem mondom, hogy telefont, mert telefonból igazából másfelet mutattak be. Ebből ugye a fél, az a Motorola Razr Fold, amit már a CES-en meg lehetett nézni, csak ott nem volt meg a teljes specifikáció, most viszont megvan. És ha nagyon röviden akarnám összefoglalni, akkor azt mondanám, hogy a Motorola Razr Fold az olyan, mint hogy a Signature-t kettébe hajtanád. Vagyis van benne egy Snapdragon 8 Gen 5, nem az Elite, hanem a sima. Van benne hát minimum 12 GB RAM, és van két darab kijelzőnk, a külső a 165 Hz-es, a belső 120 Hz-es, illetve ami a legfontosabb talán ebben az egész történetben, hogy ez a tényleg relatív vékony összecsukható készülék, ez egy 6000 mAh akkumulátorral rendelkezik. Amikor a Motorola rendezvény lement, akkor még ugye ez egy embargós rendezvény volt, tehát még nem lehetett rögtön publikálni az itt szerzett információkat, de akkor még ugye úgy mutatták be nekünk ezt a telefont, hogy ez a legnagyobb akkumulátorrel foldable készülék. Most viszont már nem tudom ezt mondani, mert azóta bejelentették a Honor Magic V6-ot, amiben nagyobb az akkumulátor, miközben az egy vékonyabb telefon, de így sem rossz az, amit a Razr Fold tud hozni. A hátlapon van egy Sony Litia 828-as főkamera, ami egy kifejezetten új fejlesztés, és meglehetősen ütőképes, van ultraszéles, és van ugye zoom kameránk is, mind a 350 megapixeles. Hogyha eléred a zoom tartomány tetejét, és följebb akarsz menni nagyításban, akkor az AI segít bele abba, hogy jobban nézzenek ki a képeid, még akkor is, hogyha full odaálmodik a fényképre egy csomó olyan dolgot, ami a valóságban nincsen benne. Ez nyilván, ugye a Honor is ezt csinálja most már egy ideje, szóval, hogy ezzel együtt kell éljünk, de hát nyilván ki lehet kapcsolni, csak akkor meg kásás lesz a felvétel, szóval ez választás kérdése. De egyéb iránt azt kell mondjam, hogy jól néz ki ez a telefon, jó a fogása, jó a zsanér. A zsanér két pontja között gyakorlatilag valami mechanika rántja a külső, vagy a nyitott, illetve a zárt állásba is, de elég sok ponton egyébként meg lehet állítani hogy a kettő érték között a zsanért, és nagyon stabil, és egyébként ez egy rendesen összerakott foldable, nincs rajta igazából semmi különös extra, tehát hogy nem tudom azt mondani, hogy bármiben is kiemelkedő lenne, inkább azt tudom mondani, hogy ez olyan motorolás. Hát motorolás a formája, motorolások a színek, motorolás a menürendszer, ugye nagyon kevés bloatware-rel és a stock Androidhoz az nagyon közeli felhasználói felülettel. Tehát, hogy aki ezt a típusú, nem tudom, szoftveres köntöst, meg formatervet keresi, akkor annak a Motorola tud ajánlatot kínálni. Ennél szerintem a magyar piac számára sokkal érdekesebb lesz a Motorola Edge 70 Fusion, aminek tudjuk már a magyar árát is, mert 180 000 forintba fog kerülni. A Razr Foldnak nincsen igazából még nem csak hogy magyar ára, de még normál hivatalos ára sem, viszont készült belőle egy FIFA Edition, ugye a világbajnokság kedvéért, és annak már megmondták az árát, az 2400 €, ami több mint 900 000 forint, hogyha átszámoljuk. Most nyilván a FIFA Editionben valószínűleg a maximum tárhelyet teszik, tehát ha visszaosztogatom, akkor sem lesz sokkal olcsóbb, mint 800 000 forint, tehát körülbelül azon a szinten lesz az a foldable is, mint az összes többi a piacon. De a Fusion, Edge 70 Fusion az viszont egy nagyon-nagyon jó kiállású kis termék. Egyrészt ugye megint vannak új Pantone színek, olyannyira, hogy a Motorola hosszú évek után választott magának végre egy saját Pantone színt, ez az Indigo lett, és innentől kezdve minden Indigo lesz, ami Motorola, Indigo lesz a boltoknak a színe, meg a kreatívoknak a színe, meg a logónak a színe, meg mit tudom én, és minden termékből is, hát várhatóan lesz valószínűleg Indigo árnyalatú is, ha már ugye ez a márka szín lett. A lényeg az, hogy tényleg nagyon kellemes a tapintása, finom, ívelt kijelzőt kapott előre. 6,78 hüvelykes a kijelző, és ugye annak ellenére, hogy ez mind a négy irányba egy picit le van kerekítve, ennek ellenére ugye a Motorola ragaszkodik hozzá, hogy ez is ugyanannyira strapabíró, mint ahogy ugye az elmúlt időszakban a G meg az Edge szériás telefonok. Van Miles TD 810H pár paraméter, amit meg tudott ugrani, meg ugye az IP6869 az természetesen adott, és ami ugye kifejezetten király, hogy ez egy 8 mm-es készülékháznál vékonyabb telefon. Két verzió készül belőle, az egyikben 5200 mAh telep van, ez nem jön hozzánk, hanem a másik jön hozzánk, amiben a telepméret 7-es
1000 mAh, tehát 7000 mAh, és ez néhány tized milliméterrel vastagabb csak, mint a kisebb telepen szerelt verzió, tehát még mindig 8 mm alatt marad a telefon vastagsága, szóval ez mindenképpen nagyon-nagyon-nagyon jó pont a Motorola mellett, hogy egy ilyen vékony készülékházba egy ilyen óriási akkumulátort be tudtak tenni. Valószínűleg a 2 napos üzemidő az röhögve benne lesz a történetbe, de lehet, hogy még annál is tovább tud majd menni. Ebben csak 2 kamera van hátul, van egy ultraszéles, ami 13 megapixeles, meg egy 50 megapixeles, szintén Sony Lítia szenzor, a 710-es. Vagyis nem feltétlenül a képalkotás lesz a fő fegyvere, de azért a 4K-s videókat fel tudja venni, és egyébként pedig stock Android, szokásos motorolás kis trükkökkel megspékelve, egy nagyon barátságos formatervel, tök jó pofa színekben, tehát hogy 180 000 forintért ez azt mondom, hogy nem teljesen elrugaszkodott a valóságtól, csak ugye a Motorola mindig azon, hogy milyen a chipset. És ebben az esetben a Qualcomm Snapdragon 7-es Gen 3 van benne, hát nem tudom, megint az van, hogy lehetne egy picivel ennél erőteljesebb ez a hardware. Szóval ismét az van, hogy a design fogja eladni ezt a telefont, meg hát nyilván megint azt tudom mondani, hogy ha megveszitek, és úgy érzitek, hogy nem kell nektek semmi különleges, csak egy szép stílusos telefonra vágytok, akkor az S70 Fusion igazából hozza ezt a dolgot, annyi extrával, hogy bődületes üzemidőt fog majd tudni biztosítani. Na és akkor ezen kívül volt még egy pár Motorola apróság. Egyrészt volt óra. Ez annyira volt, hogy már nálunk van teszten egyébként. Hát Dani nem feltétlenül az 100%-osan megelégedve vele, ez egy RTOS rendszerű óra, tehát elég zárt, sok szempontból korlátozott a funkcionalitása értesítéskezelésben és egyéb paraméterek alapján. Az áráról azt tudjuk egyelőre, hogy ilyen 100 euró körülre lövik, ami valamivel 40 000 forint alatt van. De hát így meghallgattuk, egymásra néztünk, és azt mondtuk, hogy ha 40 000 forintot akarsz venni egy frankó órát, akkor vegy egy Amazfit Active 2-t, mert az szintén ennyibe kerül, és gyakorlatilag az egy értelmes óra. Ez meg inkább egy ilyen kis aktivitás követő karperec egy kerek kijelzővel. Szóval ez volt az egyik termékük. Jött új Buds, tehát fülhallgató, meg jött új Moto Tag, a Tag 2. Ott volt a rendezvényen egyébként Tag 2 László, vagyis hát ugye neki nem ez a neve, de majdnem ugyanez a neve. Én mondtam neki ezt a point, de nem volt őszinte a mosolya. Szóval, hogy ezeket láttuk, valamint van egy új hangfal, ami egy ilyen hosszúkás hengeres hangfal, aminek az a különlegessége, hogy abban UVB chip is van, mint ahogy a Tag 2-ben is egyébként, és ez pedig azt teszi lehetővé, hogy ha több ilyen hangfalad van a lakásban, és így a telefonnal a zsebedbe közlekedsz az ingatlan helyiségei között, akkor mindig az a hangfal fog szólni, amerre éppen jársz. Szóval, hogy abban is van azért ötlet, meg ez is jól néz ki, de hogy úgy hangzásra nem tűnt semmi falrengetőnek, csak úgy csinálnak ilyet is. És hát ugye az, ami még a Motorolát fémjelzi, hogy ők a FIFA idei világbajnokság foci VB-nek az egyik fő szponzorai, legalábbis telekommunikációs oldalról, és ennek örömére, hát ugye vannak FIFA Edition telefonok, ugye a Razer Flipből is van, a Razer Foldból is van, az Edge 70, nem, a Signature-ből is van, ezekből mind van FIFA Edition, ami valamivel drágább, mint a normál, és akkor úgy mondták, hogy az miért jobb, és akkor hát ugye egyrészt már rá van nyomtatva háttérre a FIFA Halleluja, másrészt meg vannak benne fifás háttérképek, éjjel, meg van fifás csengő hang, ezt nem tudjuk, hogy micsoda, én a vuvuzelára tippeltem volna, de majd meglátjuk, lehet, hogy sípolni fog a bíró benne, vagy akármi. Szóval van ebben fantázia, de azért annyira sok fantázia nincs, amennyivel drágábbak a fifás cuccok, de minden esetre a Motorola láthatóan nagyon szeretné kihasználni ezt az együttműködést a foci VV-vel. És még ennek érdekében valamilyen fura mobiljátékot is csináltak, ami hát egy focis játék. Én azt kipróbáltam, próbáltam úgy játszani vele, mint egy ember, kiderült, hogy az a lényeg, minél durvább legyél. Ez mondjuk egy jó megközelítés a FIFA Fair Play filozófiájának, de miután 2-0-as hátrányból felálltam 2 csúnya szerelés után, és 2-2 lett, azt gondoltam, hogy ezt a játékot kimaxoltam, de a motorolások azt mondják, hogy ez szuperül fut majd a Razer Foldon ez a fifás játék, és ez milyen marha jó, hogy ezt ők megcsinálják. Mindegy, nem tudom az értelmét, de van egy ilyen, és el akartam mondani. Szóval, ezek voltak a Motorola rendezvényen. Az biztos, hogy a Fusion 70, Edge 70 Fusion az fog hozzánk jönni tesztre.
Egy ponton valószínűleg a Razer Fold is megérkezik, csak hát mondjuk jó lenne, ha lenne már egy magyar árazása, és akkor úgy be is tudnánk lőni, hogy mennyire életképes vagy nem a termék. És gondolom, hogy ezeket az apróságokat is fogjuk tesztelni, hiszen az óra már nálunk van, és nincs messze az is, hogy szerintem majd a Tech 2-t is kipróbáljuk, meg majd a hangfalat is kipróbáljuk, meg adott esetben a Budsot is kipróbáljuk, úgyhogy a Motorola nem csak telefonokkal volt jelen ezen a barcelonai MWC-n, hanem egyéb csecsebecsékkel is. Viszont ezt a videót itt ezen a ponton bezárom, hiszen rengeteg dolgot kell majd még Barcelona kapcsán mondjak nektek, ahogy haladunk előre az időbe, és jönnek az újabb meg újabb bejelentések, úgy készülnek majd az újabb meg újabb videók. Szóval, hogyha nem szeretnél lemaradni a további barcelonai bejelentésekről, és még valamilyen nem vagy feliratkozva, akkor itt az óriási lehetőség, mert a körülöttem elhelyezkedő gombokra ezt meg tudod tenni. Ha meg már ugye feliratkozott állapotban nézted ezt a videót, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmedet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!